Távolról nézve felvidéke medgyöngy szemét, első pillantásra szelíd gyephavas főgerince vonzza a tekintetet. Mi is terebélyes hátait vettük célba először. De ha mélyebben belevetjük magunkat a nagy fátra rengetegébe, hamar rábukkanunk a hegység délnyugati peremének változatos karsztbirodalmára. A gótikus és reneszánsz emlékekben gazdag Turóci medence fölé emelkedő látványos mészkőszirtek, érintetlen vadonok és tátongó barlangok mellett Európa egyik utolsó eredeti tiszafa állománya varázsolja egyedivé hegyvilágát. És ha már a szomszédban járunk, miért ne próbálnánk ki a Körmöci hegység sziklás vidékének vadonatúj Via Ferratáját is? Torócnémetiből indulunk. Megismerjük Stubnyafürdő és környéke, Turócliget, Turócdivék és Turócszentmihály értékeit. A Gádervölgyből felkapaszkodunk a hegység mészkő világába. A Mazarna barlang érintésével megmásszuk a Tliszta, majd a szomszédos Osztra szirtjeit. Átkelünk a Smrekov tömbjére, majd a Királykút után bekukkantunk a Tufna barlangokba, hogy Hermándra ereszkedve bejárjuk a Cseppkő barlangot. A Körmöci hegység Szkalkai vasalt útján zárjuk túránkat. Valami sejtelmes békesség lakozik ide fent Turóc megyében. Talán erre az időtlen szépségre leltek azok a német bevándorlók is, akik jó 800 esztendeje megjelentek a Turóc folyó déli forrásvidékén. Turóc németi alapítóját név szerint is ismerjük. Glázer Péter körmöci polgár volt az, aki a 14. században megvetette a lábát a településen. A falu legszebb pontjára a derék németek templomot is építettek. De a 20. század mindent felülírt. 1910-ben még 5 lélek híján mindenki német volt. 100 esztendő múlva már 10 németet sem találunk itt. Hogy miért? Először is azért, mert a II. Világháború idején, 1944. szeptember 21-én csehszlovák partizánok a falu 187 német lakóját lemészárolták. Aztán a többieket erőszakkal kitelepítették. A népirtásról persze a kommunista időkben nem lehetett beszélni. Ma már egy szerény emlékmű áll a tetthelyen. Sétáljunk békésebb tájakra, ide a közeli Stubnyafürdőre. A fürdőtelepet szintén Körmöcbánya szász lakói alapították a 14. században, de melegvízű forrásait már régóta ismerték. Felsorolni is nehéz, mennyi előkelőség látogatta meg. Luxemburgi Zsigmondtól Hunyadi Mátyáson át Miksa császárig. Az egyre jobban kiépülő fürdő később a magyar nemesek kedvelt pihenőhelye lett. A Perényiek, Eszterháziak, Nádasdiak és Pálfiak mellett Bázmány Péter bíborost is vendégül látta. De volt olyan vendége is, aki összekötötte a kellemest a hasznossal. 1666-ban itt kötött titkos egyességet a Habsburgok ellen Veselényi Miklós és Zrínyi Péter. Ma már Stubnyához tartozik a közeli Turócliget is. 15. századi plébánia temploma máig megtartotta gótikus stílus jegyeit. A Turóc mentén egymást érik a nagyszabású épített örökségek. Turócdivék ékessége a 17. századi reneszánsz várkastély. Na, a nagyfátrai csapat. Kertjében találkozunk felvidéki utitársainkkal,
Méhes Csabával és Dobai Gergellyel. Remény túlra vár ránk, de gondoltuk előtte körülnézünk itt Túróc felső részén, hisz nem akármilyen reneszánsz emlékek vannak, gótikus emlékek vannak. Még Túróc Szent Mihályra is átnézünk, mielőtt fölmegyünk a hegyre. A nagy hegyünkre. A nagy hegyünkre. Hát, hogyha a Tátrához képest nem is a magasságok fognak minket lenyűgözni, hanem akkor inkább a gazdag formakincs az, ami itt a nagy fátrát jellemzi, hogy a mészkő az mindig is gazdag formakincset tud létrehozni, hogyha, főleg, hogyha karsztosodik. Úgyhogy remélem, hogy egy-két lélegzet elállító látványban lesz majd részünk. Még vetünk egy pillantást Turóczszent Mihály Árpád-kori templomára, aztán neki indulunk a hűsítő hegyek háborítatlan birodalmának. A Nagyfátra központi főként gránitból felépülő részével ellentétben ezen a változatos formakincsű tájékon a hófehér mészkő kibukkanások már a karsztosodásra emlékeztetnek. A hegység két ikonikus nyugati szirtjét, az Osztrá és a Tliszta ormait célozzuk meg. A hőség elől üdítő menedéket nyújt a Gádervölgy árnyas sűrű vadonja. A hegynek tartó meredek emelkedő azért megizzaszt rendesen. A víz és a mészkő kölcsön hatásából fakadó karsztosodási folyamatokról a környéken számos barlang tanúskodik. Az egyik legismertebb, a hosszú sziklafalban szélesen tátongó Mazárna barlang tényleg csodálatos látvány nyújt. A barlangot Gyöngyösi János alkalmi verselő is megörökítette egy 1824-ben írt regényében. A történet szerint Árpád vezérünk megtelepedve a Kárpát-medencében vadászni indult a Turóczi rengetegbe. Fáradtságtól s éhségtől kimerülve egy barlangba tért megpihenni, ahol egy elragadó szépségű leányalakkal találkozott. Mazárna tündér Árpádot a barlang mélyén elrejtett tündérpalotájába vezette, ahonnan aztán Árpád, ráeszmélve kötelességére, visszatért népéhez. Visszatérünk mi is a felszínre. Az út a barlangok fölött egyre kitettebb. Jókor a sziklák között lépcsőzünk, miközben a kilátások egyre terebélyesebbek. Kisebb-nagyobb sziklatornyok szegélyezik utunkat a Tliszta csúcsára. Az apró platón megállva, a gyanútlan turista nem is látja az oldalában meredeken leszakadó, látványos mészkőgyűrűdések tekintélyt parancsoló méreteit. Na, nekem ez a második Tliszta csúcsom. Még 13 évvel ezelőtt voltam itt, akkor volt a kislányom 2 hónapos. Kengurúboztam fel, de persze a másik elfáradt az akkor 4 éves, őt pedig a nyakam, úgyhogy az se volt egy könnyű túra, de bárhonnan jöjjünk, azért nagyon meredek ez a Tliszta csúcs. Ráadásul szép időszakot választottunk, mert ahogy kiértünk az erdőhatár fölé, igazán színpompás rét várt minket. És van itt egy rezervátum is, ami a csúcsról van elnevezve, Tliszta neve, tehát egy védett területről van szó, és elég sok hiúz, valamint medve tanyázik ezen a környéken, sőt volt egy információs tábla, ahol az volt felírva, hogy mit kell tenni, hogyha épp medvével futnánk össze. Mit kell tenni? Nyilván fára mászni nem érdemes? Hát azt írják, hogy a szemkontaktust az kerülni kell, nyugodtan kell viselkedni, és csendesen hátrálni kell. Ezt így tök jó elmondani, de oda kerül az ember, akkor valószínű nem tud ilyen higgadtan gondolkodni. Na, készen álltok az Osztrára? Vagyis hegyes? Vagy hogy van ez szlovák? Éles. Éles? Éles. Igen. Hát arról kapta a nevét, hogy az egész gerinc lényegében egy ilyen, mint a késéle. A két ikonikus kúpot összekötő ösvényen folytatjuk utunkat. Az erdőrezervátumban épp a jelzéseket felújító turistákkal találkozunk. Dobri! Dobri gyej! Čo pracujete? No, obnovujem značenie turistické z Tlstej na Zadnú Ostru. My sme značkári z klubu slovenských turistov Turiec.
a megkopott turistajelzéseket, minden harmadik évben meg kell újítani, és a szlovák turista klub, akik ezeket a jelzéseket karbantartják, erre vannak kiiskolázva, és ők tartják karban a turista ösvényeket, információs táblákat állítanak, vagy a régieket javítják. És most ezt a pont a Tulsztáról az Osztrára tartó zöld ösvényt javítják. Miért csináljuk a Börzsönyben, csak társadalmi munkát? Hát igen, itt ezt igazából olyan emberek végzik, akiknek ez a munkájuk. Tak ďakujeme pekne. Všetko najlepšie. Dovi. A viszonylag ritkán járt rengetegből a Tlisztánál is merészebben emelkedik ki az osztra mészkőbérce. A szűk és kitett ösvényen, a magasságok és mélységek sziklavilágában egyensúlyozva, szinte magas hegyi élménnyel bíró kalandúra vár ránk. Az utolsó pár száz méter szikla lépcsőkön és kapukon keresztül vezet felfelé. Megjöttünk. Pont elég van. Ez nagyon meredek van. A Turóci medence fölé emelkedő Osztra sziklatornyáról a látvány önmagáért beszél. Most már látjuk a Tulsztát. Igen. Innen nézve sokkal szebb. Igen. Hát honnan lenne szebb? Meg a holnapi csúcsot is látjuk, a Smrekovot. Az mit jelent, ha már ennyit akarok tanulni? Fenyves. A hiúzok hazája. Hát igen, itt igazából egy elég nagy hiúz populáció van, és az 1920-as évekből lejegyezték a Nimrod vadász újságban, hogy pont itt az Osztrán volt egy ilyen jellegzetes helye a helyi hiúz populációnak, ugyanis a hiúzok előszeretettel választanak olyan helyeket, ahol vissza-vissza járnak vizelni, ugye megjelölik a teritoriumokat, és itt volt az egyik ilyen hely, úgyhogy itt sikerült több hiúzt is elejteni, amit aztán a Magyar Nemzeti Múzeumnak adományoztak később. Úgyhogy... Igen, mert egy elég okos halatról van szó, nem egyszerű becserkészni őket. Hát nem. De ugye már abban az időben élünk, hogy tilos őket lőni, most fokozottan védettek. Így. Igen. Ennek köszönhetően megjelentek már a Börzsönyben és a Bükkben. Igen. A székelyek elsütötték azt a pont, hogy miért kell vasvillával menni az erdőbe. Mert? Hát a hiúz hátulról támad, és így nem, így beleesik a vasvillába. És még egy érdekessége van itt ennek a helynek, egy szomorú története. Nem is olyan régen itt egy nagyszombati fiatalember zuhant le. A barátai itt állítottak emlékhelyet, aki itt van a kis táblája mögöttünk. Igen, a Fátra Matterhornja. Így van. Hát oda kell figyelni. A szelídebb főgerinc irányába, a Smrekov felé indulunk tovább. Mielőtt a csúcsot megmásznánk, az éjszakát egy menedék kunyhóban töltjük. Mit főzünk? Tészta csípős paprikás csirkeszósszal. Sokszor aludtunk fönt ilyen kunyhókban, itt a Nagyfátrában van egy pár, volt ezten a igazából. Életem első bivakolása lesz, remélem, hogy... Hát, tető van a fejünk felett. De az a lényeg, ne essen, nem fújjon rá. Reméljük, a medvése tudnak bejönni. Egyébként, Oszi, említetted, hogy az osztrálat látta egy zergét. Ahogy jöttünk le, csak én mentem elől, és ti nem láttátok. Ezeket a zergéket úgy telepítették ide, amikor a tátrai zergéknek az állománya elkezdett csökkenni. Azért telepítették ide az Alpokból, hogyha esetleg a tátrai zerge állománynak
valami baj esne, akkor innen tudják majd visszatelepíteni. Az egy különbség van, hogy amíg a Magas Tátrában tátrai zerge van, ide alpesi zergéket hoztak, illetve pár egyedet a tátrai zergéből is. Míg a tátrai zerge az kizárólag az erdőhatár fölött tartózkodik, addig az alpesi zerge az néha behúzódik az erdős részekre is. Ez egy dolog, hogy van kaja, de inni valónk van egyáltalán? Készültünk azzal is. Ha már felcipeltem egy 6-os pakkot, akkor aperitívnek kap mindenki. Egészségetekre. Egészségetekre. Utunk innen a Smrekov csúcsára vezessen. Eleinte leszállunk a völgybe, majd ismét hegynek felfojtatjuk utunkat, lassan közeledve a csúcshoz. A Smrekov csúcsáról a Turóci hegyek felé megnyíló szép kilátás, a törpefenyők és néhány jellegzetes hegyi növény csábítja leginkább a turistákat. Felejthetetlenül szép vidék ez. Krizna és az osztradok. Közbért. Igen közel kerültünk a korábban már bejárt főgerinchez. Egy karnyújtásnyira emelkednek a nagyfátra központi részét uraló Krizna és a középorom tömbjei. De itt még mindig a mészkő az úr. A fehér sziklák szanaszét hevernek a virág szőnyegen. Egység egy nevezetes pontjára, a királyszikla alatti forráshoz ereszkedünk, amely legendás nagy királyunkról kapta a nevét. Királykút, ami elvileg Mátyás királyról lett elnevezve, meg ott a szemben lévő szikla is, aminek királyszikla a neve. Valószínű azért építették így ki, mert birkák itatója. A királykút nevű gerinc a tetőn fakadó forrástól vette nevét. Össze-vissza hányt óriási kövek hevernek a sivármezőn, mintha gigászok harca lett volna ezen a helyen egykor. Állítólag Hajdan Mátyás király szarvasvadászat közben itten pihent meg, s ivott a forrás vizéből, ezért nevezik királykútnak. Bizony a régi dicsőségből már semmi sem maradt szegény Královas tudnának, mert fölséges vadászok és büszke szarvasok helyett tótpásztorok itatják belőle teheneiket. Ha a Královas tudnáról a Hermaneci völgybe ereszkedünk le, akkor eljuthatunk a Tufna barlanghoz, Zólyom vármegyének ehhez az elrejtett kincséhez. Úgy vettem észre, hogy a környékbeliek nemigen látogatják és kevesen ismerik. Pedig megérdemli ez a vadregényes táj, hogy minél többen keressék föl. Bársonyos mohával benőtt sziklatömegek mellett ide-oda ugrál a csörgő patakocska. Majdnem egy órai túrázás után érünk a Csepkő barlang boltozatos kapujába, illetőleg előcsarnokába. Hallgat az erdő, a nyomasztó élet nélküli magánban, csak a kövekre lecsepegő meszes víz egyhangú koppanása hallatszik. A Hermándi erdő arról is nevezetes, hogy itt még eredeti élőhelyén találkozhatunk az igen ritka tiszafával. Annak ellenére, hogy a tiszafa igen hosszú életű tud lenni, 5-600 éves példányok, azok nem számítanak kiugró példának, de az érdekesség az az, hogy a Kárpát-medencében ennek ellenére nem maradtak meg ilyen idős példányok. Ennek egy nagyon prózai oka van, az, hogy a Kárpát-medence ugye az mindig hadban állt, mindig háborúztunk, és a tiszafának a fája pedig, mivel nagyon lassan növő fáról van szó,
nagyon erős fa, ezért előszeretettel használták nyílveszőknek a készítéséhez, és ugye, mivel mindig háborúztunk, gyakorlatilag mindig elhasználtuk a tiszafáinkat. Dufnán túl kies erdős hegyek között hosszan és szűken nyúlik el a Hermandi völgy, melynek fenekén sziklás mederben rohan tova a pisztrángokban gazdag Hermandi otak. A meredek lejtőkről több helyütt fakadnak források, melyeknek lefolyása oly nagy esésű, hogy csekély vizökön hatalmas szálltákat úsztathatnak le a magaslatokról. Sok helyütt meg facsatornákon csúsztatják le a fát. Hermand fölött már a Nagyfátra és a Körmöci hegység határán szerpentinezünk felfelé. Érdemes felkapaszkodni a Kotolnica hegyre, mert egy nevezetes barlang nyílik oldalában. A Hermandi barlang belépő csarnoka után hamar a cseppkő képződmények varázslatos föld alatti birodalmában találjuk magunkat. A felfedezők csarnokában emlékezünk meg Bacúrik Mihályról, aki 1932-ben 18 évesen fedezte fel a barlangot. Az üreg több mint 3 kilométer hosszúságú járataiból 720 méter látogatható. A fehér gótikus dómterme a jellegzetes, vegyileg tiszta fehér mészkőről és a gótikus templomokhoz hasonló boltozatáról kapta a nevét. A pagodák csarnoka hatalmas, közel 15 méteres stalagmitjairól, azaz álló cseppköveiről nevezetes. Egymást követik a szebbnél szebb csarnokok. Az egyiket útvesztőnek nevezték, mivel vezető nélkül könnyű belegabajodni. Állítólag maguk a felfedezők is eltévedtek itt. Kikeveredünk a cseppkövek csodavilágából, hogy újra a felszínen ámuljunk tovább a mészkő képződményeken. Nem akármilyen kaland vár ránk. Már a Körmöci hegység Skalka-sí központjának szomszédságában 2017-ben nyílt meg egy klasszikus Via Ferrata, azaz vasaltút. Innen fogunk indulni, nem megyünk a hídhoz, szépen átmegyünk a hídon. Ez egy 80 méteres híd, itt visszajövünk a szintre, újból visszaülünk a kezdőpályára, bemegyünk a sárgán, elmegyünk a Titanichoz, és fölmegyünk a Trubacs toronyra. Irány a beszállás. Hajrá, mint egy bemelegítéskép, egyből a függő hídon kelünk át, hogy barátkozzunk a magassággal és a szédítő kilátással. Aztán sorra vesszük a különböző nehézségű útvonalakat. A találóan kéménynek nevezett Via Ferrata kiváló gyakorló terep a kiépített sziklamászó utakra vágyóknak. A hatalmas sziklatömbökön vezető, drótkötelekkel, hidakkal, fémlétrákkal és a sűrű lépésekkel kiépített útvonalak kellő biztosítással a kevésbé rutinosoknak is teljesíthetők.
Sanci, nézd ide! Végül a kereszttel megjelölt Trubac toronyra kapaszkodunk. Kalandtúránk végén, elmélyedve a széles felvidék hegyvilágában, próbálunk belekapaszkodni a sejtelmes vidék időtlenségébe.